Szóval ott tartottam, hogy ugye megölte a királyt, de aztán akartam mondani, hogy Nara, ugye mikor a királytól egy kicsit el tud menekülni, vagy mit csinálni, ugye mikor már munkát vállal a Nara mondja a tiptizbába, vagyis utolsónak tiptizbába, meg ilyesmi helyeken, mert Narasóma ugye mikor ilyen Kolosszeumba kell harcolnia, meg ilyesmi, ugye a munkák, az ilyen munka előtt, vagy hogy mondjam, az ilyen már a vége, a sötét korszaknak a vége fele, vagyis már kicsit nyugisabb. Előtte ugye, mivel ilyen csúnya dolgokat csinál magával Narasóma, és teljesen meg fog bolondulni, így szép lassan ettől a sok rossz dologtól. Szóval nagyon kegyetlen lesz a világ vele. Szóval Narát így elviszik ilyen, vagy becsukják ilyen direkt a király, hogy még jobban tönkre tegye a lelkét. Becsukja ilyen, hogy mondják, szanatóriumba, ilyen idegbeteg szanatóriumba, meg ilyesmi, meg így bezárják ilyen ilyen, hogy hívják azt a szobát? Az a fehér szoba, meg pszichológushoz küldi, meg ilyesmi dolgokat fog vele csinálni a király, de Nara az majd úgy magát, mondjuk úgy, hogy magát fogja valahogy így gyógyítgatni, mert ő mivel ő mondtam, hogy egy nagyon erős karakter, szóval ő kemény karakter, szóval nem szívbajos, amit meg akar csinálni, azt megcsinálja. Bármi is legyen szó. Szóval Narasóma ugye mondtam, hogy úgy érzi, hogy majd neki nem lesz rá szüksége, vagy hogy mondjam, ilyen dolgokra, hogy pszichológus, meg ilyesmi, hogy meg nem is kérte, hogy segítsenek neki. Szóval majd mindig meg fog szökni tőlük, meg az ilyen szobákból, vagyis az ilyen intézetekből, meg ilyesmikből. És ugye, de az akkor lesz, mikor a király így ugye mindig harcoltatni fogja, vagyis ilyen kolosseumokba, meg ilyesmi, de Nara ugye, mivel akkor már látszik, hogy erős, vagyis ugye fokozatosan így fog erősödni. Ez olyan, mint a WoW-ba a kasztok így fokozatosan fognak előjönni. Vagyis Narában minden kaszt megvan, és ezek fokozatosan fognak így előjönni. Szóval Narának a korszaka az úgy lesz, hogy mivel nem lesz neki gyerekkora, és hamar kezdi az ilyen dolgokat, azért mondom, hogy nagyon tapasztalt lesz mindenben. Szóval Narát azt nem a személyiségért fogják szeretni, vagyis őt nem azért fogják megkaparintani, vagyis meg akarja kaparintani majd mindenki, hanem pont azért, mert lássák, hogy ez szuperfegyver, vagyis szuperfegyvernek született, hogy elpusztítsa a világot, meg stb. Szóval, meg ugye nagyon mondtam, hogy szép és erős külsőleg, vagyis fizikálisan is. Szóval gyors is. Akkor már meg lesz ez a gyorsasága is. Szóval igazából meg akkor már jó tud így, hogy mondjam, hogy a harcokban, hogy ugye nagyon sokat fogja használni az ilyen anatómiát, amit tanul így a különféle lényekről a harcba, hogy hol kell azonnal megsebezni, vagy végezni velük. Szóval az ilyen eséseket is jól fogja tudni, hogy essen úgy, hogy ne sérüljön meg ő. Vagyis hogy vagyis kisebb sérülések szenvedjen el a testje. Szóval Narasómát igazából mindenki azért akarja majd
megszerezni magának, hogy nem a személyisége véget és a szíve véget, hogy milyen különleges a személyisége, hanem pont azért, mert kinek nem kéne egy ilyen szép és erős karakter az oldalán. Szóval mindenki inkább ki fogja a szegényt használni. És azért mondom, hogy akkor már ilyen nagyon úgymond van szemfüles, és így tényleg azokba bízik meg, akikben lássa, hogy jó az Aruára, és igazán megbízhatóak, és ilyesmi. Szóval azt akartam mondani, hogy ugye Narasoma az úgy lesz, hogy 5 év lesz ez a jó korszaka, vagyis a sötét korszak előtt, az a jó korszak, az 5 évig tart, kb. Aztán ugye jön a sötét korszak, ugye az úgy 10 évig fog tartani Narasománál. Ugye amikor kezdődik a sötét korszak, azt elfelejtettem mondani, hogy az apja veri, ugye azt mondtam. Szóval majd vagyis még annyira az elején nem fogja megverni, vagyis veri, de nem olyan nagyon csúnyán, hogy meglátszik rajta, hanem már a vége felé, mikor már nagyon összezuttyulnak a dolgok, akkor Narát ugye 3-szor megveri, de mindig ugye, amikor hazament, úgy ment haza, hogy mikor már belépett az ajtón, hogy az apja az úgy fogadta, hogy állandóan belé kötött, nem lett neki semmi jó, de ugye az anyja meg a testvére, mivel ugye az apja a családfő, és ő az erősebb Narasománál is egy kicsit, meg a anyánál is, meg a testvérénél, szóval ő parancsol, szóval ő hordja a gatyát a családba, és ugye ő az erősebb így, és azért nem mernek szembeszállni se az anyja, se a testvére vele. Ugye Narasoma nem fogja hagyni magát, hogy az apja mindig csak úgy azt csináljon vele, amit akar, mert ugye mikor tökéletesség volt, akkor se volt jó semmi. Mikor megfelelt, vagyis szerette a családját, és ő megfelelt nekik, akkor úgy mondom, szóval mindent jól csinált direkt a családnak. Szóval jó kislám volt, soha nem volt baj vele. De ugye aztán már csak úgy tért haza, hogy mindig az apja, amikor már belépett a házba, ugye veszekedtek. Narasoma ugye csak nem hagyja magát, visszaszállját neki mindig. Szóval Narasoma nagy hogy mondják, karatemester volt már akkor is. Szóval igen, a apja ugye megveri, mondom, ez sokáig fog tartani, 10 év, mire ez a korszak így eltűnik, vagy így megtörik. Szóval az apja úgy 3-szor majd nagyon meg fogja verni, már úgy, hogy szinte nem, hogy meglátszanak a foltok, hanem már így agyon főve, hogy már vagyis vérzeni is fog és minden, akkor már Nara az úgy elege lesz és beleun, mondja, hogy ő nem fogja ezt eltűrni, meg ott maradni, szóval akkor lesz már utca gyerek, úgymondván, akkor jön ez a korszaka. Szóval eleget tűrt, már úgy van vele, szóval be fog telni a pohár. Ugye a király, azt mondtam, hogy egy kicsit erősebb Narasománál, szóval mivel már Narasoma már akkor jóval erősebb mindenkinél, most fürdöttem és szörnyen áll a hajam, akkor már úgy amikor lássa, hogy milyen erős Narasoma külsőleg,
ő is a király, inkább a külsőség, hogy mondjam, a külsősége véget használja ki, vagyis az erőssége véget, meg az ilyesmi, meg a hogy mondjam így, a személyisége véget, hogy őt mindenki szereti, Narasómát, mert mindenki szeretni fogja, szóval jobban, mint a királyt, még a jó korszakban. Szóval itt is inkább jobban Narasómát szeretik, meg pártolják ki, mint a királyt, azt a idegbeteg királyt, vagy hogy mondjam szépen. Szóval igen, akkor mikor már úgy Kolosseumba kell harcolnia, meg folyton börtönbe zárják, meg már akkor utcagyerek lesz, meg elkötözik abba a romházba, vagy mibe. Meg a ilyes romházban, meg a ugye mindig a pályán kell neki lennie, az ilyen erőpályán, szóval teljesen a király az maga mellett tartja, de ott is az van, hogy a király az nagyon vigyáz vele, vagy hogy mondjam, távol tartja magától, mert ameddig még nem volt ilyen erős, vagyis ilyen kicsit gyengébb volt, és nem ért annyira a király nyomába, akkor így tudja így bántani, meg ilyesmi, meg jobban így kritizálni, vagyis így kegyetlenül bánni vele. De már Narasómával akkor is vigyázni kell, mert mondtam, hogy nem szívba is a csaj, szóval a királyt azt agyongyapálja Narasóma, de az fordítva is igaz, szóval ottan vérre megy a mindenség. Ez a haj, meg mindjárt. Szóval igen, az úgy lesz, hogy mondom, hogy 5 év mire az a jólét van, utána lesz ez a rossz lét, és ugye mikor már Narasóma elhagyja ezt a kolosseumos harcos ilyen izét, szóval egy kicsit megszabadul úgymondván a királytól a kezei közé, vagy a kezei alatt, akkor Narasóma akkor lesz az ilyen különféle munkái, vagyis ilyen küldetése és mindenféle ilyen munkája. És ugye mondtam, hogy mivel ugye sztárkodni nem lehet neki, hanem visszavonul igazából, csak úgy egyszer eltűnik, és ugye senki nem tud róla semmit. Szóval Narasóma sokszor lesz így lent és fent, mondjuk úgy. Szóval sokszor lesz ilyen halálközeli élménye, de az úgy akkor lesz, mikor még ő gyengébb. Utána is lesz, de úgy mondjuk úgy, hogy már ilyen, mikor ideérünk a vagy a sötét korszak végére, vagyis úgy mondván, hogy Narasómának már akkor ezek hatására már annyira rossz lesz a lelki állapota, hogy igazából már úgy gondolja, hogy fölösleges életben maradnia és egyebek. Szóval sokszor megpróbál ilyen öngyilkos kísérletet hajtani magán végre, de sohasem veszi rá így komolyan magát, vagyis szánja el magát, hogy öngyilkos lesz, mert ugyanaz, mondom, hogy gyógyítja magát, szóval akkor már ugye meg lesz az a magatív énje, vagy ki az a másik énje, az a rossz énje, vagyis az idegbeteg énje, és mondjuk úgy, hogy beszélget néha vele is, a másik lelkével is. Így akiktől fél, vagyis hogy mondjam, az ilyen
különféle lelkekkel, meg ilyesmi, szóval Nara már akkor is így gyógyításba kezd, csak egy maga sajnos kevés ehhez, hogy teljesen visszanyerje a régi Narát. Szóval, mert ugye, mondtam, hogy lesz egy tigrise, azt is a király a szeme látján fogja megölni, vagyis agyon szurkálni. Pedig ő volt az, vagyis nagyon szoros kapcsolatban van az a tigrissel, mert viszi mindenhova magával, meg ilyesmi. Marasom azt a tigris, szóval ő volt az egyetlen, szóval ő volt az ilyen, még a barátja úgymond. Szóval nagyon ilyen hűtársak voltak egymáshoz. Csak a király sajnos azt is meg fogja ölni. Szóval mindent körülötte a király úgy intéz, hogy megöl. Szóval Narasolmának ugye akkor fognak az ilyen sötét dalai íródni, vagyis zenéi az ilyen Linkin Parknak azoknak a sötétebb, kiabálósabb zenéi, azok a rock zenék, akkor a Butches, Babies nek a ilyen zenéi, azok a kiabálósak, akkor fog születni az ilyen, hogy mondják, Chris Motions, vagy az a neve, nem biztos, majd kiírom ide. Akkor fog születni még az ilyen, mindegy, az ilyen Mary Mason dalok, szóval az ilyen sötét dalok, akkor úgy mondom. Szóval az ilyen kiabálósabb, vagyis az ilyen hörgős dalai, de ugye nem fogja így eljátszogatni senkinek, vagyis így jó magában énekel, meg így ilyesmit, de mondtam, hogy vissza fog vonulni a sztárságtól egy ideig, szóval így csak papírra veti őket és maga így leírja. Szóval ezek akkor fognak így jönni, mert ugye mondtam, hogy Nara nem a szavak embere, hanem a tettek embere. Így dallal fejezik így az érzelmeit inkább, meg tettekkel. Szóval Narasolma ugye akkor íródnak ezek a zenéi, utána ugye mondtam, hogy majd dolgozni fog, még ilyesmi Narasolma, ugye, hogy csak azért elfoglalja magát és ne teljesen nyomorodjon el, vagy nyomorodjon le. Szóval igen, de Narasolma többnyire az emberek azok nem a belső értékét fogják látni, hanem a külső értékeit, vagyis igazából mondom, mindenki kihasználja a saját céljára. De mivel Nara nem bolond, hanem nagyon okos karakter, és azért is kell mindenkinek, mert ő nagyon jó jött az ilyen mindenféle bizbaszhoz. Szóval ő igazából, szóval ezért kell mindenkinek az erője véget, a harci izéi véget, ami itt van az agyába. Szóval a belső értékeit nem fogja senki látni Narának, vagyis nem értékeli, akkor úgy mondom. Szóval utána, amikor így mondom, hogy a striptease barba dolgozik, meg ilyesmi munkái lesznek, szóval egy kicsit megszabadul a király keze alól. De mondjuk úgy, hogy az már akkor lesz, mikor azt mondtam, hogy megöli a királyt. Nem, ez a király előtt lesz, még nem öli meg a királyt. Szóval akkor ugye megismerkedik a második barátjával, akit majd ide megmutatok egy képet, hogy képzelem el, a második fiújával, akivel az is arra megy, hogy ki fogja használni Narát. Elején jó minden, szerelem és egyebek, de Nara ugye már akkor érzi, hogy valami furcsaság van a dologban. Szóval az a barát, oda is költözik Narason majd egy évre, vagy fél. Szóval, igen. Mivel Narason szeret lábat
latkodni, szóval ezt meg is teszi. Szóval a barát is arra megy, hogy kihasználja, mert ugye a király csatló se lesz, de azt nem tudja Narasoma, csak úgy gondolja, vagyis sejti. Szóval akkor ugye a striptease bárban fognak megismerkedni avval a fiúval, de azt hiszem 2 évig lesznek együtt, kb. Avval a fiúval, szóval nem sokáig, mivel Nara rá fog jönni a csalfasságra, mert ugye épp küldetésre fog menni az a fiú, Narasomának a barátja, és ugye elkíséri. És ugye léghajóval mennek, vagy mivel ilyen repülőszerűséggel a barát küldetésre, és persze, hogy ő egy csaj karakter fogja várni, azt a barátját, és akkor ugye már szóval igazából látszik, hogy van valami között abban a másik csajjal, vagy a csaj így mosolyogva fogadja meg ilyesmi, de ugye a csaj az úgy a repülőgépről fentről nézik egymást a fiúval, szóval akkor már együtt volt a másik csajjal, szóval igazából csak úgy elment az a barát, és na hát Narasoma igazából azt mondja, hogy Narasoma igazából ezt fogja mondani a fiúnak, hogy értem, aha, szóval így állunk, akkor menj a csajodhoz és dögölj meg, kb. Milyen jó, hogy nem tartott sokáig ez a dolog, meg ilyesmi, szóval ilyeneket fog mondani. Csak igazából ezt az elejét mondja, amit mondtam, de a többit azt már így gondolja Narasoma magába. És igazából elmegy, hát nem fog jó esni neki ez, amit lát, de túléli. És akkor nem is lesz nagyon sokáig fiúja, mert fognak vele ismerkedni fiúk és egyebek, de Narasoma úgy van vele, engem hagyjatok békén, nekem van más dolgom is, mint fiúkkal foglalkozni. Szóval Narasomának nem fog megfelelni senki, úgy mondván. És ugye és igen, és utána szánja el magát már, hogy a királyt azt tényleg megöli, és ahogy mondtam, meg is fogja ölni. Szóval ugye, hogy mondjam, hogy remetett életet fog élni, szóval lopakodó életet, és akkor vissza fog térni, megbosszulni vele történt dolgokat, amit a király csinált vele. Szóval akkor a királyt meg is öli, akkor fog ölni elsőnek úgy 2 lábút, vagyis ilyen 2 lábon járó lényt, de már előtte találkozott a vérrel, mert ugye magának kell kaját keresni, meg teljesen magára lesz szorulva. Ugye, és akkor fog elsőnek ölni, de akkor már úgy Nara teljesen el fog borulni az agya, szóval egy ilyen lelketlen test lesz, akkor úgy mondom. És ugye Narasoma, mivel nem akarják tudni, akkor fel is szabadul a város, mert ugye nagyon sokáig nem lesz új király, és a új király nélkül a város az elveszik, vagyis úgy senki nem irányítsa a várost. Szóval Narasoma igazából, mivel nem akarja, hogy tudják, hogy él, kb. Szóval Narasoma így mindent eléget magáról, minden bizonyítékot és mindent eltüntet magáról, hogy ő létezik. Hogy véletlenül se tudják megint bántani és megtalálni és kihasználni és ilyesmi. Szóval igen, de a király se annyira buta és ostoba, de még mindig okosabb Narasoma. És előrébb jár sokkal mindenkinél.
Szóval... ugye megöli a királyt, akkor pont másnap, mikor ezt az éjszaka megcsinálja, hogy elégeti magáról a bizonyítékot és mindent, és ugye visszamegy és lemossa magáról a vért, ami így rajta van, és ilyesmi. Ugye akkor mondtam, hogy a nép sokáig nem fogja tudni, hogy ki ölte meg a királyt, de a király gondoskodott arról, hogy ugye már jöjjön a végítélet, akkor úgy mondom, hogy ugye voltak neki csatlósai és különféle ilyen ellenségek, akikkel leszövetkezett. Szóval nagy erővel, és ugye nem voltak felkészülve ottan a katonák, meg semmik, mert amikor ugye harc volt, meg ilyesmi Narasolmáiknál, vagyis ilyen várost akarták elfoglalni, Narasolmának a városát mindig, akkor ugye a katonák és a király így mindig felkészültek a csatára, szóval nem lehetett őket meglepni, mert mindig készültségbe voltak, bármekkora haderő jöhetett. Szóval azonnal leverték őket, és visszaküldték, szóval mindig ilyen felkészült volt a város csata szempontjából, szóval nem lehetett őket megtörni. Igen, és amikor történt az, hogy ő megölte Nara azt a rossz királyt, és akkor ugye nem voltak felkészülve, meg már elég ramagy volt ott az élet, meg minden. Szóval sok ilyen rabszolgálat, munkanélküli, meg ilyesmi. Mert a király az nem foglalkozott a néppel, és se nagyon a városával, mert nagyon Narára van rászállva, és a népnek a bántásával, és a Narasolmának a családjának a sokba tartásával. Szóval igazából akkor, mikor akkor jön az ellenség másnap, és pusztítja el az egész várost, és öli meg a népet. Szóval a népből nagyon kevesen fognak maradni, mert épp valaki épp el fog bírni menekülni. Szóval akkor Nara sem nincsen felkészülve erre a csatára, vagyis hogy mondjam, hogy a várost jönnek és leigázzák, vagy mit csinálnak. És ugye, mivel Nara az ugye harcol, vagyis itten védelmezi a népet, meg ilyesmi, és a családát is, mert ugye mindenki megpróbál szembe, és a harcosok, akik még maradt harcosok, azok ugye szembe mennek az ellenséggel, de ugye Narát ugye Nara is harcol, meg ugye akkor visszajön akkor a testvére is, akkor újra úgy mondván a családját, már ugye mondtam, hogy akkor teljesen megszakadok előtte igen, teljesen meg fog szakadni ez a kapcsolat, köztük a családi kapcsolat, ami volt jó, amiért az apja ilyen kegyetlen volt, szóval igazából meg fog szakadni ez a kapcsolat, és a harcon lássa őket, újra az anyját, a testvérét, meg a apját, de pont mivel nincs idő beszélgetni, meg ilyesmi, szóval harc van, de Narasolma amúgy se szereti, mikor valakivel harcolt, vagy valami, hogy előtte pofázott, mert ő nem touch partira jött, hanem harcolni. Meg amúgy se szereti, mikor valaki így hosszan beszél, és nem a lényeget mondja. Ez az úgy agyfasz kap tőle, kb. Szóval így is az ellenség is, mikor kihallgatni kellett egy embert, vagy ilyesmi, akkor Nara az mondtam, hogy ugye nem szívbajos,
ha nem a lényeget mondta, akkor erősen megkínozta, vagyis vallatásra bírta. Szóval ő egyből a lényegre ment. Szóval akkor ugye mondtam, hogy ott tartunk, hogy ugye jön az ellenség és megtámadják a várost és leigazzák, de Narát azt el is kapja az ellenség, mert ő érte jött, de ő se volt felkészülve. Harcolt ameddig bírta, de akkor már ugye kicsikét úgy gyenge állapotában van Nara. Ugye mondtam, hogy a sok mindentől, szóval nem teljesen tud már így a harcokra fókuszálni, vagyis így már nagyon rossz a lelki állapota, úgy mondván, és nem tud így nagyon jó, vagyis így legyengül ugye a sok mindentől, akkor úgy mondom, épp akkor. Mert Nara az ugye mindig ugye büszke karakter volt, és soha nem kér segítséget, szóval ő mindig maga próbálta megoldani a bajokat és gondokat. Szóval ő mindent a hátán cipel, minden rosszat és jót. Szóval ő igazából a hátán cipeli a gondokat, és egymaga próbálta mindig megoldani. Szóval igazából Narát azt elkapják, akkor már elég erős, szóval Narát mondtam, hogy ilyen hogy a genetikája, vagyis a genetikája minden varázslatot és minden gént és mindenféle ilyen tuci-mucikat beszív, vagyis beépíti a ő génjébe. Szóval ugye a méregről már tud, vagyis az ilyen méregfélékről és ilyesmi, szóval Narát igazából csak mivel nem tudják azok az ellenségek se elkapni és legyőzni, vagyis nem érdemes vele harcolni, már azt mondtam, hogy halál fia, aki vele szembeszáll. Szóval Narát azt csak méreggel fogják tudni eladni és elkapni. De ugye igazából Narát azt el is kapják, el is viszik az ellenség a léghajóra, és ugye ott a családja is ugye bele fog pusztulni a csatába, vagyis leigazzák a várost, akkor azok is meghalnak, de Nara akkor már elviszik, és nem tud semmit, hogy mi fog történni a néppel és a családdal, hogy ki menekült meg, de a város az porig lesz romolva. És ugye és még erre visszatérve akarok mondani, hogy ugye mondtam, hogy lesznek ilyen 4 rossz barátja, vagyis akik majd a rosszba viszik. Narasoma akkor, és mondtam, hogy mindenfélét tud vezetni, és meglovagolni mindenféle állatot. Akkor Nara ugye sokat ilyen, van egy ilyen versenypálya, így a különféle autókkal szórakoznak, és Nara sokat fog ott is lenni a barátjaival, szóval ilyen olyan kocsikat fog vezetni Narasoma, meg ilyen telepjárókat, meg ilyesmi, ami mint a, hogy mondjam, hát Transformer, igen, a Transformers-ben lesz, meg a halálos tyrannomokba. Szóval már Nara már akkor ilyet is csinál, vagyis részt vesz így kikapcsolódásként a barátaival, hogy így, és hozzá kell tennem, nagyon jó vezet. Szóval akkor is ilyen őrült dolgokban már részt vesz. De amúgy is szeret őrültködni. Nara amúgy is ilyen humoros és vicces karakter, szóval szeret őrültködni és direkt ráhozni a faszt így az emberekre.
Szóval mindig ott, ha valami rossz történik, mindig a negatívot mondja, vagyis lássak ki belőle. Szóval próbálja így lezámolni a dolgokat, soha nem volt az a ráfeszülős ember, hanem ő mindig így lazán vette a dolgokat. Mert inkább inkább a nyugodtság híve, mint a idegesség híve. Úgyis lesz idegeskednie sok dolgon, vagyis dolgokon. Szóval visszatérve, Narát azt elkapják és elaltassák jó erős altatóval, ami ugye nem is fog sokáig felébredni, vagyis a testje nem tud ellene védekezni. Az ilyen nagyon erős mérgek ellen. Már ugye akkor a testje így tud védekezni az ilyen gyenge mérgek ellen, meg ilyesmi, mert Nara az olyan, hogyha valami olyan történik vele, és mondtam, hogy már akkor is ilyen öngyógyításba kezd a testje. Szóval, de akkor még nem olyan gyorsan tud begyógyítani a testje az sebét, vagyis az ilyesmi dolgait. Szóval akkor is már így a szervezetek így készít ilyen elixírt ellene. Elixírt ellen az ilyen mérgek ellen, meg az ilyesmik ellen, szóval az ilyen támadások ellen, szóval ilyen elixírt, vagyis védelmet csinál a testje. Szóval... De a vére is olyan, hogy a véreit is ott, ha valaki elkapja, vagyis megharapja és a vérét lecsapolják, akkor úgy mondom, és a vérét akarják Narasolmának, a vérét azt hiába is, vagyis ha valaki megszerzi és megissza és bármit csinál vele, az Nara tud majd olyan képességet, hogy ő tudja irányítani a belső ilyen önvédelmi funkcióját, szóval tud a szervezetében és a véréből mérget csinálni, szóval aki megissza, vagy belekóstol a vérébe, az azonnal meghal tőle. Szóval így tudja ezt is irányítani, és megölni vele az ellenséget, ha bejut a szervezetébe, és az ellenség szervezetébe a vére. Szóval gyorsan tönkre tudja vágni így a belső szervezetét az ellenségnek, és ugye azt a vérét ő el is tudja gyorsan tüntetni, vagyis visszaizélni magába, hívni azt a vérét, így feloldani. Szóval ezt is úgy tudja irányítani a belső anyagcseréjét, meg az ilyesmét, ahogy ő akarja. Szóval visszatérve, igen, és Nara akkor már mondtam, hogy mikor elkapják, hát akkor ezek a dolgok így egy kicsit legyengülnek. Szóval a sok megviseli a testjét is, és a lelkét is, ez a sok rossz dolog. Szóval elkapják, és sok évig olyan, mondom, hogy 10 évig tart ez a korszak, ez a sötét korszak. És ugye, hát még ugye ottan kísérleteznek rajta, meg így fejtik meg a genetikáját, az ellenség, meg az ilyesmi, hogy mitől okos, meg az agyát így vizsgálják, meg így mindent csinálnak vele. Szóval kísérleteznek rajta, rájönnek, hogy honnét van ez a sok erő, miért ilyen okos és fejlett a többiekhez képest, meg ilyesmi, szóval így kutassák, mert ő valami nagyon különlegesnek, a családfából ilyen nagyon különleges leszármazott lesz valaki által. Szóval igazából Nara az egy teljesen új lény lesz, úgy mondván, egy felfedezethetlen lény lesz, és ugye
Narát azt erősen el fogják altatni, de még akkor is érzi szegény, amikor így kínzzák, vagyis a negatív bénye, az a rossz lelke, az úgy lássa kívül, hogy mit csinálnak vele, meg érzeni fogja, de ugye annyira erős a méreg, hogy nem tud felébredni tőle. Hiába próbálja a szervezet küzdeni ellen, de nem bír küzdeni ellene, szóval Nara majd így, amiket csinálnak vele, ilyen különféle kísérleteket, akkor úgy mondom, a testén és egyebek, azt ő így befogja a testje és a genetikája ugyanúgy így olvasztani magába, meg ilyesmi, szóval így gyorsan megfejti így a altatószernek így a összetételét, és így szóval így mindennek megfejti így közben az összetételét, szóval beépíti magába, és közben megfejti az ilyen összetételét bárminek. Szóval hozzáérhet így a fához, a fémhez, meg az akármilyen ilyen dolgokhoz. Azonnal így olyan, mint egy gép veszi be az adatot. Szóval igen, ez ilyen 3 évig kb. Eltart ez a kísérletezgetés, meg ilyesmi. Nara már akkor megint fellőni fog jó sokat. És akkor fel is ébred, de már akkor így Narának még mielőtt elkapják is, vagyis még a városban lesz, az ő városába, bolygón, és elkapják, akkor is lesz ilyen mondtam, hogy teljesen lelketlen testé fog válni, szóval kegyetlen gyilkos lesz és minden, szóval ilyen kihagyásai, hogy nem emlékszik, hogy mit csinált előtte, szóval ilyen kisebb, ilyen 10 perces kihagyásai, vagyis ilyen elburulásai, hogy nem emlékszik teljesen, hogy mit csinál és kicsoda. Szóval ezt úgy kell elképzelni, hogy Narának a szeme, vagyis akkor is, mikor átváltozik a magatív lényének, horrorisztikusan néz ki, vagyis ilyen félelmetesnek. De ugyan Narának a szeme, mikor rossz, akkor látszik, hogy ilyen fekete alapon ilyen piros, igazán ilyen piros szeme lesz, vagyis ilyen piros szeme lesz, szóval félelmetes lesz. És ugye amikor teljesen elborul az agya itten, szóval 10 percig így kihagy a dolgokat, hogy ő mit csinált, akkor meg ez a piros, micsoda, nem szemgolyó, hanem ez a pupilla, vagy micsoda, ami van itt neki, az teljesen fekete lesz, szóval egy ilyen fekete szeme lesz. Szóval igen, időnként így el fog menni teljesen az agya. Szóval akkor, mikor ugye felébred, visszatérve, mikor ugye még a 3 évig ilyen bántásnak megint, vagy kísérletezgetésnek, akkor ugye Nara már úgy ébred föl, hogy megint elborult aggyal, szóval a fekete szemével, szóval igazából mindenkit meg fog ölni a hajón, szóval teljes mértékben el fogja pusztítani a ellenséget, vagyis úgy mondván igen az ellenséget, szóval vérfürdőt fogott rendezni Narasoma, és ugye Narasoma utána ugyanilyen tudatlan állapotba fog maradni, vagyis ilyen lelketlen test lesz, és ugye ilyen mindenféle megint ilyen hülye zűrbe fog keveredni, szóval Nara az megint csavargóval válik, szóval nem lesz házas, semmilyen. Szóval csak kóborolni fog a világba igazából Narasoma, vagyis inkább hívjuk Narának. Szóval, és így fog majd ide jutni, vagyis eljutni ide a japán világba is, és az emberi világba is, ugye, hogy és mindenféle ilyen világba, mint a WoW-ban is van, hogy ilyen mindenféle városokba, és ugye Nara az
néha mondom, hogy így vissza fog jönni így a gondolata, de még, vagyis ilyen, akkor már néha így visszajön a 10 perc, olyan 10 perc, 20 percére, hogy önmaga, vagyis a régi énje, hogy emlékezni fog, hogy mit csinált, de az nem sokáig tart, szóval ugyanúgy visszaváltozik ilyen lélek ilyen lelketlen testjé, hogy nem emlékszik, hogy ő mit csinál. Szóval így fog eljutni különféle városokba, és ugye különféle megint ilyen bajba kerülni, és megint olyan új ellenségekkel harcolni és találkozni, és akkor lesz ez a... Mivel Nara már akkor nem fél a vértől, vagyis nem azt, hogy nem fél a vértől, de úgy akkor már előjön az a vadász ösztönye, vagy micsoda, hogy vérszomjas lesz, akkor úgy mondom. És akkor ugye, mivel mondtam, hogy már akkor még jobban nem lesz szívbajos, szóval nem fog így a vér az annyira irritálni őt, mert ugye a rossz énje végezel minden ilyen véres munkát, akkor úgy mondom. Nem a jó énje, ami majd lesz, vagyis a régi Nara. Szóval akkor lesz az ilyen, hogy lesz olyan is, mikor sajnos mindenféle korú gyereket kell ölnie sajnos. Szóval lesz ilyen küldetése is, de azért kell csak megölnie, mert vagy járvány véget, hogy olyan járvány lesz, vagy olyan sérülés kapott, ami már nem tud megmenteni. Sajnos, mert Nara még mindig nem olyan jó a gyógyító képességei. Szóval megmenteni meg tudja, aki nem ilyen súlyos sérüléseket szenved, de még azért ilyen erős gyógyító képességei nem lesznek, hogy felélesszen valakit, meg ilyesmi. Szóval lesz ilyen dolgai, mikor mindenféle gyereket kell ölni, akkor ilyen mindenféle rossz küldetése, akkor fog így mondjuk úgy, hogy katonáskodni megint, akkor is fog így ugyanúgy, mikor egymaga, vagyis így csavarog, vagy hogy mondjam, egymaga lesz és csavarog, akkor megint ilyen zenéket fog írni, akkor táncolni fog, vagyis a tánc tovább fogja fejleszteni, akkor az ilyen hangszertudását is, mert ahogy megy a világba, akkor úgy megint így tanulni fog új dolgokat és sok dolgokat, vagyis inkább tapasztalni, és akkor ott már sokkal rendesebbek az emberek, ott nem fogják megdobálni kővel és bántani, szóval így az emberek így elkezdik így, meg a különféle ilyen lények gyógyítani Narasomának a széttört lelkét, vagy lelkivilágát. Szóval ilyen sok új dologgal fog találkozni ő is. Megint, és amik vannak már meglévő tudása, azt úgy fejleszti tovább. Külsőleg és belsőleg is. Szóval akkor fogja megtapasztalni az elsőnek az ilyen sok rossz után a jót, hogy az emberek azért nem annyi, vagyis az ilyen lények nem annyira gonoszak, mint gonoszak. Szóval akkor ezek hatására így Nara így kezd kicsikét visszatérni magához, de csak kicsikét, mert ugye ugye Narának annak szállást, akkor annak enni, akkor már nem kell ilyenekhez folyamodnia, hogy lopjon, és hogy ilyen elhagyatott helyeken aludjon, meg ilyesmi.
de még akkor sem fog merni így aludni, vagy hogy mondjam, mert éjszakai bagoly lesz, akkor inkább valami más csinál, mással foglalkozik, mert ugye mondtam, hogy a rémálmai gyötrik az ilyen nagyon rossz rémálmai, és nem mer aludni, mert előjönnek. Ugye az ilyen kórházak, meg az ilyesmi, hogy őt pszichológus álmok, meg ilyen, hogy bezárták ilyen szobába, meg ilyesmi. Szóval... Igen, és ugye azt hiszem az lesz egy olyan rész is, mikor még elkapják előtte. Az előtte van, mikor még a városban él, és elkapja ez a... Vagyis nem, az nem is előtte van, bocsánat, valamivel összetévesztettem, nem. Szóval... Igen, ugyanúgy Naradosz majd úgy lesznek ellenségei és ilyesmi, szóval... De igen, ellenségek is majd úgy keresni fogják, de ugyanúgy Naradoszt üldözni fogják, vagyis próbálja így az ellenség elkapni magának és ilyesmi. Szóval Narad így utazik, és minden, szóval különféle megint ilyen erős ellenségekkel találkozik. Narad még erős, de még mindig nem az a végtelen hatalma lesz, hanem mondjuk úgy le tudja nyomni az ellenséget, de lesznek nála erősebb ellenségek Narasómannal, szóval utazik a világba, és igazából sok mindent tanul, és megint ilyen jó-rossz küldetései lesznek, de akkor már igazából ő válaszol, hogy mit akar csinálni az életben, meg ilyesmi, mert sok, mondtam, hogy céltudatos karakter, de akkor már nem az van, hogy irányítsák és befolyásolják, hanem azt csinál, amit akar, szóval olyan küldetéseket vállal el, amilyet akar, szóval itt már senkinek a keze nem avatkozik bele az ő életébe, vagy hogy mondjam. Szóval igen, Narának ugyanígy lesznek jó küldetései, rossz küldetései, szóval ilyen, ami megviseli őt, és itt is lesz ilyen, mikor inkább itt már lent lesz, nem lesz fent, de lesznek olyan is, mikor Nara fent lesz, de mondtam, hogy már teljesen el fog menni az agya, szóval nagyon ritka, mikor Nara az így vissza fog jönni, így a jó énje, vagyis a régi énje, hanem itten már a elborult agya fogja és a rossz éne átvenni a uralmat felette. Szóval nem fog igazán emlékezni, hogy ő mit csinál és ilyesmi, de úgy ez kicsikét így visszatéríti a sok jó, vagyis nem már akkor csak a rosszat kapja, mint régebben. Szóval a jó dolgok akkor így ezek visszahozzák egy kicsikét így a jó énjét egy pár percre. Szóval sok mindennel találkozik, sok újdonsággal, és sok új emberrel és ellenséggel és ilyesmi. Szóval sok új mindennel, igazából új dolgokkal és dolgokkal találkozik. És arra ugye nem mindig fog ilyen, mondtam, csodás élete lenni, vagyis nem mindig adnak neki szállást és kaját, szóval ez meg fog maradni, hogy mikor ilyen mezőre megy, vagy ilyen erdős helyekre, hogy akkor magának kell távoltüzet csinálni, akkor magának kell vadászni, akkor a földön alszik, vagy a fán, de inkább a fán szokott aludni Narasóma, mert a földön könnyebben meg tudják támadni, mert Narasóma azt mindig hátulról szeretik megtámadni, vagyis bevenni, de akkor már Narának meg lesz az a jobb látása, szóval a látása is fejlődik, szóval majdnem meg lesz az a 36 fokos látása, és akkor erősebb lesz a hallása és a szaglása is, és a gyorsasága is megint csak. Szóval ez így folyamatosan így
nő neki, és a többi képessége is. Ugye, és ugye mondtam, hogy Nara akkor fog ilyen különféle új dolgokat megtapasztalni, de így a harcművészetben is, szóval az ilyen kívülálló dolgokat, szóval az ilyen boxot, akkor katonáskodást, akkor a pakrációt, meg az ilyen más dolgokat, vagyis ilyen igen. Szóval katona is lesz egy ideig, olyan is lesz, hogy a katonaságba be fog lépni. Szóval meg úgy szóval az ilyen alapismeretei jobban fejlődnek, vagyis fejlettebbek lesznek, és újakat fog tanulni. Szóval Nara már akkor megint jóval tapasztaltabb lesz, mert mondtam, hogy gyorsan fejlődnek, vagy gyorsan fejlődik, és ott nála is a démonok, vagyis az ilyen lények, amik voltak, gyorsabban fejlődnek. Szóval így a lénye is fejlődni fog, vagyis a személyisége is, és a külső ereje is. Szóval több nyelvvel is fog megismerkedni, szóval így a mindenféle nyelve is fejlődni fog, és az ilyen, megtanulja az ilyen kézi jeleket is, Nara Shoma, vagyis Nara, szóval mondom, hogy ilyen mindenféle dolgot fog tanulni, szóval igen, utána, mikor ez a csavargó korszak, vagyis itt is el fogják kapni, mert ugye mindenki keresi és megint kísérletezni akar rajta és megkaparintani magának, szóval igen, el fogják kapni, akkor le fogják láncolni, és egy ilyen sötét szobába be fogják zárni. Szóval megint ilyen pár évig altatásba lesz, vagy hogy mondjam. Szóval Nara Shomát nagyon meg fogja viselni az élet. Szóval mivel nagyon sok vér fog tapadni a kezéhez, már ugye mikor ilyen különféle világba fog járkálni, szóval igazából elkapják és lezárják Nara Shomát, vagyis elzárják és le fogják láncolni, meg ilyen alkimista jelekkel is le fogják bizélni, láncolni. Szóval egy ilyen sötét szobába beteszik, szóval Nara így összegubozva így ül, és néz ki a fejéből kb. De Nara azért kell majd leláncolni ilyen erős izékkel, mert már akkor jóval erősebb, és azonnal ki tudja magát szöktetni, és ilyesmi, szóval ilyen dimenziókat tud már nyitni, így eltűnik, visszajön, szóval ilyen, érzitek, így gyors, és így tud közlekedni már akkor, nem csak a világokban, hanem így az ajtón át, így a falakon át, meg az ilyen mindenféle anyagon át. Szóval igen, gyorsan az ember háta mögé tud majd kerülni. Szóval bárhonnan ki fog szökni. Még a házból is régen, mikor ott élt a családi házba, az ablakon át szökött ki, még ilyesmi a felső emeletről. Szóval a másási technikája is nagyon jó lesz. Szóval igen, akkor utána onnét is ki fog szökni, mert mindenkit meg fog ölni onnét is. Ki fog szökni valahogy. Szóval akkor pont vissza fog jönni az agyát pár másodpercre, vagyis a rossz széne, negatív élménye. Akkor emlékezni fog megint, hogy mit csinál, de ezt jogosan fogja tenni, hogy ő megszökik, mert már elege volt, hogy mindig bezárták szegényt mindenhová. Szóval igazából megszökik, megölt mindenkit. Utána ugye megint bolyong a világba,
de utána pont találkozik egy ilyen erős ellenséggel, mint Lich King kb. És ugye Narasoma megint meg fogja viselni ez a sok mindenség, és még jobban le fog alacsonni. Igen, alacsonni, vagy lesüllyedni, és ugye gyenge, és ugye Lich King az ilyen Lich King féle karakter le fogja győzni, szóval ott meg is fog halni, mivel hát ez megint mondjuk úgy, hogy egy 5-10 év, mire ez így ideér a történet. Szóval Narasoma akkor meghal, olyan 30 évesen kb. Hal meg. Szóval igen, jó fiatalon kezdi az ilyen dolgait. Szóval azért mondom, hogy neki nem is lesz gyerekkora. Szóval utána ugye megölik, akkor a rossz testje, vagyis akkor már így a saját lelke ki tud menni szellemként a testéből, és az ugyanígy másikba át tud szállni, meg ilyesmi, szóval azonnal tud ilyen képességet is, hogy megöli így a másikat úgy, hogy belé megy a lelke és kinyírja kb. Szóval harcolnia se kell, szóval lesznek ilyen képességei már akkor. Szóval mondom, hogy ilyen mint a WoW-ban vannak kasztok, azok így később fognak és így lassan előjönni. Szóval a rossz színje nem fogja hagyni, hogy így csak így elmenjen Narasoma a világból, szóval igazából... Ja, és hozzátéve még el akartam mondani, hogy mondtam, hogy járvány és ilyesmi dolgokat találkozik, szóval ilyesmikkel. Szóval neki a szervezete, hiába lehet bármilyen ilyen járvány, meg ilyesmi, szóval ilyen akármi betegség, de Narasoma az nem kapja el, szóval semmi baja nem lesz tőle, hanem a szervezet az azonnal felzabálja, vagyis megöli. Szóval Narasoma az ugye 30 évesen hal meg, de nem is fog öregedni, szóval örök fiatal marad. Szóval ugye de csak ugye Narasoma az ugyanígy mondjuk úgy, hogy ilyesmilyen vannak, hogy ott ilyen kisebb dolgai, ott nagyon ilyen hideg terepre megy és meleg terepre, szóval tudja majd változtatni így a hőmérsékletét. Szóval olyan lesz, mint a kígyó, szóval így tudja változtatni így a hőmérsékletét. Szóval igazából Nara az csak ott nagyon ilyen hideg helyre megy, akkor igazából megfázik és annyi. Szóval ilyen komoly betegségei soha nem lesznek. Meg ugye, hogyha meg nagyon meleg van, akkor igazából annyit csinál vele a nap és a meleg, hogy leég itt a vállán, meg ilyesmi, szóval meglátszik neki. Meg egy kicsikét így rosszul lesz, vagyis így tudjátok, mint az emberek, hogy kicsikét így bekábul tőle. De ilyen komoly idei nem lesznek soha. Szóval Narasoma ugye már azért, mivel mondtam, hogy egy kicsit megviselt állapotban van, szóval azért hogy mondjam, kicsit ilyen gerinc problémája is, ilyen tért problémájai lesznek, ugye, mert mondtam, hogy sokat harcol, és ugye a térdje és a gerince az egy kicsit meg fogja sínleni ezt a sok mindenséget. Szóval egy kicsikét így megviselt lesz, de visszatérve ugye a rossz testje, szóval nem hagyja Narasoma, hogy úgy meghaljon és eltűnjön. Szóval igazából, hogy a kukocok egyék meg, vagyis úgy mondván, hogy Nara el fogja cipelni vagyis a rossz Nara az így el fogja cipelni az alvilágba, vagyis leviszi az alvilágba, és ott lesz, akkor találkozik az ilyen orvossal,
vagyis abban a gyógyító orvossal, akit mondtam, vagyis ha megláttátok a a videót, az előzőt, akkor tudjátok. Szóval az orvossal, aki majd össze fogja így varni az ilyen komoly sérüléseit, szóval így összerakja megint, amilyen volt. Szóval igazából új csontot kap, szóval igazából új, hát belső szerveket nem fog kapni, meg agyat, meg szívet, meg ilyesmi, azok a régik lesznek, de megerősíti, vagyis így megjavítsa őket újjá. Szóval nagyon erős gyógyítóról lesz szó, aki mindenhöz ért és mindenféle betegséghez, akkor külsősebbhez és mindenféle dologhoz ért. Szóval a gyógyító is lássa, amikor leviszi a rossz szénye, hogy fontos karakter és különleges, szóval itt nem érhet véget a története. Szóval igen, össze is rakja minden Narasómát. Szóval, de Narasómát azt ugye neki, Narasómát azt el is fogják itt temetni, vagyis lesz egy ilyen sírköve, meg egy ilyen koporsója is, amiben ő él. Szóval egy ilyen nagyon szép szertartás lesz, vagyis temetésen, de nem fogják elégetni, meg elhamvasztani, hanem simán ilyen díszes koporsóba, meg ilyen díszes sírkője lesz. De szóval Nara az megint újjá fog így születni, szóval már úgy fogják eltemetni, hogy az orvos így összevarta a sebeit. És ugye egy jobb kiadásba fog létrejönni Nara. Szóval igen, de még az ellenségei mindig fognak így tudni róla, meg akarják. Már Nara az nagyon ilyen... Szóval mindenki azt fogja hinni, hogy meghalt és már nem él. De azért pár ellensége még tudni fog róla, hogy ő él. Szóval Narasóma az ugye itt tartunk, hogy ugye eltemetik, és ő a rossz, vagyis ő lássa is a rossz színje, hogy ez így eltemetik és megtörténik, tisztelet teljesen Narasómát az alvilágba, már oda fog kerülni ugye a sok vér véget és ölése véget. Szóval, és ugye ez is megint lesz egy 2-3 év, és ugye pont egy varázsló kutat után egy ilyen nagyon erős mágus, mint ugye van a Kikiót is felélesztette az a boszorkány, de Narasóma is úgy fog feléleni, hogy egy nagyon erős mágus fog, vagy kelleni fog neki valamilyen célra, ugye kihasználja az is az a mágus, csak azért kell neki, hogy felélessze, mert ő minden lénynél hatalmasabb, szóval ő egy igazán ilyen legendás és legendás istennő lesz, szóval senki nem érhet föl hozzá hatalmilag és sehoz se. Szóval ő egy piszok erős lény lesz, senki nem tudja legyőzni. Aki harcba fog kerülni vele, az halálfia, kb. Szóval, igen, szóval, de azért mondom, hogy Nara az ki fogja bímni a tiszteletét és a hatalmát. Szóval, igen, jön a varázsló és Narát fel fogja éleszteni, de ugye a varázsló nem számít rá, hogy Narasóma az itten idegbeteg, vagyis ilyen pszichopata. Szóval ő úgy kell föl, hogy az a nem emlékszik, vagyis a rossz színjével, vagyis a negatív énje fog feléleni, nem a jó. Szóval igazából az a lelketlen énje lesz megint, aki amikor feléled, és a varázslót azt egyből meg fogja ölni, vagy feléleszti. Narasómát akkor ugye Narasóma az alvilágban fog már élni, és ott fog lakni. Akkor megint ugye Narasóma az nem fog nagyon barátkozni senkivel, visszahúzódó lesz,
megint elkezd mészárolni, vagyis ölni, amit régen csinált. Szóval megint ugyanígy marad az esze, hogy időnként majd vissza fog jönni a jó énje, meg az ilyesmi. De hála Istennek akkor már így többször elő fog jönni, hogy Nara emlékezni fog, hogy mit csinál, vagyis mit fog csinálni. Szóval igen. Szóval Sasamaru akkor már még mindig ilyen körök korba, vagyis ilyen tini korba van. És ugye mondtam, hogy majd kapja a leveleket. Narashomától. És ugye elbasztam a történetet. Ó, bakker. Nem, várjatok! Rosszul mondtam az egészet itt a feléledésnél. Vagy de, várjatok. Majd meg kell néznem a izét. Feléledésnél. De azt hiszem jól mondtam, mert igen, akkor fog feléledni, és akkor megint kóborolni fog. Narashoma. Szóval itt akkor igen, akkor ugye nem is ez a leveles, mondtam azt a leveleset. Ja igen, azt már tudom a leveleset mikor mondtam, bocsi. Szóval igen. De akkor itt tartottunk, hogy ugye feléled Narashoma és megint kóborol, szóval igazából már az alvilágban él, és akkor találkozunk megint mindenféle ilyen alvilági és lénnyel és személyiséggel. Szóval Nara akkor már az alvilág királynője lesz, akkor úgy mondom, mikor oda kerül, akkor oda folytassa ezt a rossz életmódot, amit folytatott. És ugye igazából sokat fog vele foglalkozni ott az orvos, aki összevarta meg felélesztett, vagyis inkább összevarta és segített neki a testének. Szóval sokat fog vele foglalkozni és beszélgetni meg ilyesmi, mert Narával ugye mindenre magának kell rájönni, szóval vele soha nem beszélgettek normálisan, vagyis ilyen érzelmes pillanatok jönnek létre, akkor úgy mondom. Szóval sokat fog vele foglalkozni a orvos, szóval Narának olyan lesz, mint a nevelő apja. Kb. Az az orvos, szóval imádni fogják egymást. És Narashoma nagyon hálás lesz neki, amiért megmentette, vagyis összevarta, vagy mit csinált vele. Szóval segített neki. Szóval kapott Nara egy új esélyt, vagyis egy második esélyt, hogy boldog legyen és ilyesmi. Szóval igazából igen, folytassa ezt az életmódot, mondtam. És Narának ugye, hogy foglalkoznak vele és nem hanyagolják el. És akkor fog így tudatosan is szépen visszajönni a jó énje is. Szóval akkor így mondjuk úgy, hogy már csak a negatív énje lesz, vagyis a idegbeteg énje, az énje az már el fog így tudni az a lelketlen lény, az a kegyetlen, vagyis kegyetlen lesz, mikor rossz énje, de már úgy mondván, hogy tudni fogja, hogy mit csinál, vagyis ez a lelketlen test így szépen el fog tűnni belőle, vagyis lény, annak hatására, hogy foglalkoznak vele és ilyesmi. Szóval
Narasoma ugye akkor fog valahogy Japánba kerülni utána, mert ugye mondtam, hogy a csavargó életmódja véget fog így ide-oda eljutni, és akkor már ugye akkor már megint jóval tapasztaltabb lesz mindenben. És ugye Narasoma az úgy fog találkozni Inutashinoval, hogy ugye Nara az megint ilyen jó fog kinézni, szép véresen, és a rossz szénje lesz, szóval megint harcba fog keveredni, de pont a harcból jön vissza, mert megölte az ellenséget. Szóval úgy fog Japánba kerülni, hogy igazából valami ügy véget, vagy valami harc véget. De közben, amikor itt az események így telnek, vagy mit csinálnak, ugye a Inutashino az ugye folyamatosan küldi a leveleket a családnak, meg az ilyesmi, de ugye nem kap választ vissza, hogy mi történik ottan. Szóval hiába keresi Narasomát, meg ilyesmi, de sokat fog így gondolni rá Narasomára, mint olyan lenne neki, mint a lánya a két fiú mellett. Szóval így sokat fog, és mondjuk úgy, hogy sajnálni fogja így Narát, hogy amik történnek vele. Szóval ugyanis Sasamaru is fog így eszébe jutni, meg így gondolat keringeni körülöttes jó sokáig. De ugye Sasamaru se fog tudni Narasomáról jó ideig, hogy mi történik vele. Szóval igazából csak így eszükbe jutnak, hogy mi van velük, vagy vele. Szóval igazából és Narasoma is ugyanígy lesz, hogy emlékezni fog így ugyanúgy rájuk, csak ugye mikor lelketlen testé válik, akkor teljesen eltűnik ő, szóval egy gyilkoló gépé válik, vagy hogy mondjam, nincsenek érzelmei és kegyetlen, szóval kegyetlen gyilkos, és akkor igen, mondtam, hogy harcból jön vissza, de akkor már ugye Narasoma halhatatlan, hozzátenném, hogy akkor halhatatlan, és akkor fog a csavargásai során megtalálni egy ilyen különleges hékkardot, egy hékbarlangba, ami fut, mert Shuna neve, azt hiszem. Japánul elpusztíthatatlan a kard jelentése. És ugye az a kard az megint be lesz zárva, és Nara fogja kiszabadítani. Szóval Narának akkor lesz kardja. Az a kard össze fog kapcsolódni nagyon Narával, mert az egy élő kard lesz. Szóval tud vele beszélgetni. Szóval nagyon élő kard lesz, meg a kard az tud magától harcolni, mozogni, meg ilyesmi. Szóval meg így néha ilyen testet is ölteni, ott akar a kard, mint a, tudjátok, az Inuyasának a, hogy hívják be, a világhódítás kardba. Az a csontkarda. Tudjátok, az a gonosz kard, nem tudom mi a neve. De azt hiszem csontkardnak hívják, a magyar jelentését tudom. Na, olyannál tud változni ő is, vagy Narasomának is ilyen kardja lesz, de az nem gonosz kard, hanem az segít neki a harcokban. Akkor megint fejlődni fog Narasoma, és sokkal erősebb lesz. Szóval akkor fogja megkapni az ilyen varázslatait is, hogy vagyis az inkább már előtte meg lesznek, hogy mielőtt meghal, hogy állattal tud változni, akkor mindenféle állattá, akkor a méretét tudja változtatni, akkor az a hőfokát,
akkor az ilyen, ami létezik képesség, szóval minden képesség. Szóval a szorítása is erősebb lesz, vagyis olyan erős szorításai lesznek, mint egy kígyónak, hogyha valakit így elkap és megszorongat, mondjuk úgy. Szóval igen, akkor már szóval az ilyen rugó, vallók, sámán és ilyen varázslatok megjönnek, és ugye mikor megkapja a kardot is, mikor meghal az alvilágba kerül és feléled, és akkor már megkapja a varázslattól, hogy halhatatlan legyen, szóval senki nem tudja elpusztítani és sehogy, mivel ő lesz a világegyetem ura, szóval ő lesz a Isteneknek az istene, szóval a világ atya, úgy mondván. Szóval nagyon erős karakter lesz, szóval végtelen hatalmú lesz. A karddal megint fejlődik, és pont akkor lesz az, hogy végtelen hatalma lesz, vagyis megint fejlődik, és több hatalma lesz. És újabb képességei lesznek, szóval akkor már tud ilyeneket, hogy átváltozni mindenféle állattal. Akkor ugye már gyorsabb a reagáló képessége, szóval úgy szabdalják szét és szedik szét, és úgy szedi szét ő is magát, és a halmaz állapotát is úgy változtassa, ahogy akarja. Szóval úgy tépik szét, és úgy bármit csinálnak vele, akkor úgy mondván szedik szét, akkor Nara az azonnal így visszaváltozik ilyen emberré. Szóval elfé. Azonnal, szóval reagáló képessége, szóval Narát bármit csinálhatnak, túléli. Kb. Akkor már lesz ilyen zűzei is, hogy ilyen nagyon véres csatái. Szóval Narasoma így a fejét körbe tudja akkor forgatni, meg ilyesmilyen nagyon péci képességei lesznek, vagy hogy mondjam. Szóval igen, Narasoma, ja igen, és a testsúlyát is tudja így változtatni, de az nem látszik meg külsőleg, hogy testsúlyát változtatja, szóval igazából nagyon könnyű, olyan könnyű, mint a tolpihe, hogyha akarja, meg olyan nehéz, mint egy hajó, vagy bármi más. De ez külsőre nem látszik meg, csak a csontjából, amikor valaki megpróbálja felemelni, vagy felkapni. És ugye mondtam, hogy csak szárnya lesz egyelőre, mikor a városba él, és nem tudom miért szórakozik. Szóval akkor fogja megcsapni, mikor a városból kikerül, és a másik világokba jár, akkor fogja megkapni a szarvát, a csontfarkát és a karmát, ami mondjuk úgy, hogy levághatatlan és eltörhetetlen. Szóval a csontfarkát is úgy alakítja, ahogy akarja, olyan formában, ahogy akarja, és olyan képesség, vagyis olyan mérget tud megvágni vele, meg ilyesmi dolgokat csinálni, amit akar, és a karmával is. Szóval ki tudja lőni, mérget tud kiarasztani, meg ilyesmi, szóval egy kilométer hosszúra meg tudja növeszteni. A lábán is, meg a kezén is, de inkább a kezeit használja, a lábát azt nem szokta. Szóval azt nem tudja senki levágni róla. Szóval se a szarvát, se a szárnyát sem, már a szárnyával is tud ilyen mindenféle csapásokat. Szóval Narasómának igazából nagyon erős csontváza lesz, vagy hogy mondjam, mivel ugye a régit a orvos kicserélte, és olyan csontváza lesz, ami kard nem bír átszúrni, akkor golyó sem megy át, akkor semmi nem megy át. Szóval bármivel csapkodhatják, szúrhatnak bele, nem lesz semmi baj a csontvázának, hanem igazából eltörik és visszapattan, szóval Narának is már csak a lágy részeit tudják támadni, meg nem is fogja érezni, hogyha ilyen
érezni fogja az ütéseket, de már nem ilyen nagyon fájdalmasan, vagy hogy mondjam, ha ütik. Szóval Narasawa már akkor egy hajót is fel tud emelni, szóval olyan ereje lesz, és ilyen, mondom, mindenféle nagyon gyors lesz, szóval kurva gyors, mindenféle ilyen PC dolgai lesznek, amit el tudtok képzelni, és ugye úgy ilyen jellemvonásai is lesznek, vagyis személyiségének jellemvonásai, szóval ő tényleg egy nagyon különleges menő karakter lesz, mert Nara egy nagyon szexi karakter, akkor úgy mondom, mert ugye hiába, hogy ő ilyen rokkos ruhákba lesz és laza ruhákat visel, de amikor ilyen, vagyis Nara ugye fiúsan mondtam az énje, de akkor így kezd nőieskedni, ugyanúgy meg fog maradni ezek a ruhák, de akkor már ilyen csirosabb darabokat is fel fog venni, vagy hogy mondjam. És ugye Narasawa-nak akkor fog az ilyen, ugye mondtam, hogy akkor fog az ilyen képességes előjönni, hogy aki meghal, vagyis meghalt, és ilyen állatokat is, azokat vissza tudja hozni az élők sorába. Szóval nála, vagyis az ő képességeinek nincs határa, akkor úgy mondom, szóval rá ilyen vonatkozások, vagyis ilyen szabályok nem fognak rá vonatkozni, hogy adok-veszek, vagyis adjál valamit és kapjál valamit cserébe. Szóval ő azt csinál, amit akar a világon, igazából. De hiába, hogy nagyon erős lesz, vagyis végtelen hatalma lesz, nem fogja ezt nagyon kihasználni. Csak az ilyen használja, de úgy nem mindent fog kihasználni belőle. Szóval ilyen karakter lesz, de úgy időnként így elő fog jönni vagyis az ilyen időként elő fog jönni az ilyen térsérülései a harcoktól, ugye, meg az ilyen gerinc sérülései. Szóval ilyesmi elő fog jönni. Szóval Nara ott is majd ugyanúgy fejleszti a tánctudását, a ilyen harci technikáját, még ő fogja tanítani még ő fogja tanítani a élő halottakat ottan harcolni, meg ilyesmi. Akkor igazából fejleszteni fog megint mindent, a hangját, új dalok jönnek létre, akkor a tánc tudását, az ilyen mindenféle harci tudását, akkor a hangszer tudását, mindenféle hangszer tudását, szóval lesz elég ideje ilyenekre és minden egyéb másra. Szóval mondjuk úgy, hogy akkor éli ki te magát, vagy hogy mondjam, amit nem tudott régen megcsinálni, ugye, az ő városában, ugye, hogy a király a szegény agyonra gyapálta, vagyis kikezdte az idegeit, akkor úgy mondom. Szóval igen, nagyon fogják szeretni a halottak, vagyis az élő halottak ottan a alvilágban, mert ott soha nincsen nem rosszaság, hanem szomorúság, hanem ott mindig vidámság van, és a macskák veszekednek az udvaron. Mindig ott pozitívás van, és olyan nincsen szomorúság és negativitás, szóval ott mindig buli van és jókedv. Szóval még arra nagyon sokat szokott ottan táncolni a halottakkal, meg énekelni nekik, meg igazából ott tartja a koncertei,
előtte is tartotta, vagy tartott, de nem nagyon, ugye, hogy zavart állapotban volt az agyába, szóval így nem mert nagyon bevállalni, pedig jó sokáig ki fognak tartani a rangolja is, és mindenki. Szóval ottan soha nincsen unalom, mondván úgy. Szóval lesz olyan, hogy egész, szóval ilyen végtelen hatalmú sereget is elő tud majd hívni, szóval halottakból szólítja őket, és mindenféle ilyen lény lesz ott is, olyan állat, amiket jól használni tud az alvilágba, szóval ilyen nagyon nem az erejét fogja szeretni ott sem a halottak, hanem pont azért a személyiségért, hogy ilyen humoros és jó karakter, vagyis ilyen nem lehet mellette unatkozni Narasoma mellett. Szóval igazából kivívja a tiszteletét ott is, és imádni fogják, szóval nagyon sokáig ki fognak tartani az élő halottak, ameddig meg nem hal Narasoma, mert nem történik valami olyasmi vele, ha Narasoma az nagyon... Szóval Narasoma végtelenségig ki fognak tartani. Az élő halottak az alvilágban. Szóval nagyon hallgatnak rá az élő halottak, és tisztelik Narasomát. Nem ismer senki vele dacolni Narasomával, mert Narasoma azt azonnal megbünteti, de nagyon csúnyán, ha valaki megszegi ott a szabályokat. Szóval Narasoma az mindig az egyensúlyra próbál törekedni ott a alvilágban is, meg amúgy is mindig az egyensúlyra próbál törekedni az életében, csak ugye neki is lesz egy olyan korszak, amikor a láb alatt kicsúszik a föld. Szóval majd nehezen fog visszatérni neki vagyis az egyensúly, vagyis a régi Nara, hogy céltudatos egyensúly, a jó királynőség, és az minden, ami előtte volt, az mind elveszik, és újra kell építeni, szóval úgy mondván az előtte Narasomát. Szóval igen, szóval itt ugye akkor majd még úgyis ideírom ott, amit elfelejtett. Szóval akkor ott tartunk, hogy Narasomát, vagyis Inutashino pont akkor fog kerülni Japánba, de már Japán történelmét ismerni fogja, mert Nemon követte Japánt régen az ő otthonába, vagyis könyvekből, meg ilyesmikből, ahogy mondtam, a modern világ, meg a Nara az már a modern ilyen kütyükhöz és mindenhez ért. Szóval Nara, mivel a képessége is már akkor jóval fejlődtebbek, szóval Nara úgy tudni fog a japán történelméről, és az Edo korszakról, és minden korszakról, ha jól mondom, már szerintem abban játszódik az Inuyasha. Szóval ő már úgy felkészültem megy oda. Szóval igen, Nara az pont akkor megy, mondtam ilyen valami dologért megy oda, és pont összefutnak a Inutashinoval, mert Inutashino is jön vissza valami harcból, Nara is, de Nara az véresen és ilyen csaholtan fog visszatérni, vagyis így találkozni, már pont akkor, mikor Narának elborul az agya és néha jön vissza, szóval ilyen fekete szemekkel, szóval ilyen öntudatlanul fog vele találkozni. Szóval Nara az elsőnek nem is fogja felismerni Inutashino-t, vagyis megpróbálja megtámadni Inutashino, szóval lesz egy kis ilyen harc
de utána én utasom az persze, hogy emlékezik rá egyből, hogy kicsoda, és örülni is fog neki, hogy lássa a Narasómát. Nagyon is, hogy azt hitte ő is, hogy meghalt, vagy valami ilyesmi lett vele, Narasómával. Szóval örülni fog neki, hogy nincs semmi baja és él. De ugye Narasóma az nem így fogadja ilyen jó meleg szívvel, hanem ugye ő, mondtam, hogy akkor pont a lelketlen teste lesz, és megróbálja, vagyis nem megöli, hanem csak egy kicsit így harcol vele, és utána ugye beszél neki ott Inutashino, hogy én vagyok az Nara, találkoztunk a vacsorán, meg ilyesmi. Szóval Narának utána eszébe is jut, hogy kicsoda. Kicsoda Narasóma, vagyis Narasóma, igen, Narasómának eszébe jut, hogy Inutashino kicsoda. És így és akkor vissza is jön neki a jó énje, vagyis legalább vagy a jó énje, vagy a negatív énje. Szóval igazából Narasóma is úgy fogadja, hogy tényleg te vagy az, de régen láttalak, meg ilyesmi. Szóval ilyen meglepően, szóval igazából ilyen szabad, meg ilyesmi. Szóval ilyen kicsikét biztosan nem tudja hova tenni elsőnek a dolgot, még ő se. Szóval akkor így folytatnám, mert már nem soká 11 van, szóval